A hálózatépítés sokszor emlegetik úgy, mint utat az anyagi függetlenséghez, vagy néha úgy, mint receptet a biztos meggazdagodáshoz. Szerintem ez egy olyan értékes lehetőség, melyet mindenki a befektetett energiája szerint kamatoztathat. Mi a titka annak, hogy a hálózatépítők nálunk gyorsan nagy üzletet tudnak felépíteni? Az, hogy lelkesedésüket mi online eszközökkel hatékony és jól jövedelmező bevételi forrássá változtatjuk. Szepesi Mária vagyok, a Vitalland.hu az ország egyik vezető internetes hálózatépítő cégének tulajdonosa, és a Kalivita Magyarország menedzsere. Tartson velem, és röviden bemutatom, hogy hogyan tudunk önnek is a segítségére lenni egy sikeres online hálózat felépítésében. A Kalivita dinamikusan fejlődő nagyvállalat, mely több mint 15 éve népszerűsíti az egészséges életmódot világszerte. Talán ha azt mondom, hogy California Fitness, akkor már önnek is ismerős lesz a név. És bár a nevünk megváltozott, a célunk változatlanul az, hogy lehetőséget biztosítsunk tagjainknak egy magasabb minőségű élet megteremtésére. Mint innovatív cég, a Kalivita folyamatosan egyre újabb és korszerűbb termékeket bocsát a piacra. Én büszke vagyok arra, hogy nem csak 1, 2, 3 vagy 5 speciális, hanem majdnem 100 féle igazán különleges étrendkiegészítőt forgalmazunk. Így nálunk mindenki megtalálhatja azt, ami az igényeinek legjobban megfelel. Külön szeretném kiemelni, hogy táplálékkiegészítőink a legmodernebb technológiával és kizárólag természetes alapanyagok felhasználásával készülnek. Így sót, cukrot, tartósítószert, mesterséges színezéket és aromákat nem tartalmaznak. Késleltetett felszívódásuk és komplex összetételük a garancia a tökéletes hasznosulásukra. Amellett, hogy kiváló minőségű termékeinkkel egészségesebb életet kínálunk, hálózatépítőinknek lehetőségük van kisbefektetéssel, kockázat nélkül kimagasló jövedelmet elérni. Természetesen a befektetett idő és munka arányában. Ma már sokkal könnyebb táplálékkiegészítőkkel foglalkozni, mint gondolná. Az egészségmegőrzés központi kérdésé vált, a vásárlóközönség pedig nyitott a jó minőségű termékekre. Már nem az a kérdés, hogy szükség van-e a vitaminokra, hanem hogy melyik készítményt válasszuk. Ez az üzlet a termékek elfogyasztására épül, az önjutaléka pedig a hálózatában elfogyasztott mennyiségtől függ. A hálózatépítés gyakorlatilag a termékek kipróbálásáról és saját tapasztalatainak elmeséléséről szól. Én magam is ezért csatlakoztam. Kipróbáltam, elégedett voltam, és ezért aztán tovább ajánlottam. Mára szinte minden barátunk elégedett és elkötelezett fogyasztója termékeinknek, és ez családonként átlagosan olyan 1000 bónuszpont termékforgalmat jelent. Ez önnek is egy könnyen teljesíthető első cél lehet, hiszen ez az 1000 bónuszpont már 2-3 termék megvásárlásával elérhető. A sikertitka pedig a továbbadott személyes tapasztalatokban rejlik. Ha tehát mesél a termékekről ismerőseinek, akkor ennek eredményeként bónuszpontja és jutaléka is folyamatosan emelkedni fog. A Kalivita International által kifizetett jutaléknak nincs felső határa. A Kalivita minden feltételt biztosít, ami a sikerhez kell. Biztos hátteret, piacvezető termékeket, egy fantasztikus és motiváló visszatérítési rendszert, kihívásokat, fejlődési lehetőséget és versenyképes jutalékot. Mi azonban mégis tudunk ehhez hozzátenni valamit, mégpedig az online hálózatépítés lehetőséget. Ha épített már hálózatot, akkor biztosan tudja, hogy mennyi időt igényel a kapcsolatrendszer mozgósítása, egy-egy termék bemutató megtartása, a regisztrációk személyes lebonyolítása, vagy a megrendelt termékek kiszállítása. Arról nem is beszélve, hogy hónapok telnek el azzal, hogy előadásról előadásra jár, mire végre tökéletesen megismeri a rendszert és a termékeket. De lehet ezt sokkal egyszerűbben is csinálni. Pontosan ezért hoztuk létre a Vitallandot, mely nem csak egy weboldal, hanem módszertan és képzési rendszer is egyben. Orvosok, természetgyógyászok, marketingesek, szövegírók, hálózatépítők legjobb tudását ötvöztük azért, hogy az online hálózatépítés minden feltételét biztosíthassuk önnek. Ezzel lehetővé tesszük a hatékony információátadást, a lendületes másolódást és a hálózat gyors és ütemes fejlődését. De nem csak az új tagok képzésében leszünk a segítségére, hanem az időrabló feladatok zömét is átvállaljuk. Így órákat spórolunk önnek a regisztrációk lebonyolításával, a megrendelt termékek házhoz szállításával, a letölthető szakmai és terméktréningekkel, illetve a mindig segítő kész ügyfélszolgálatunkkal. Rendszerünket mindenki a saját felkészültségének és időbeosztásának megfelelően tudja hasznosítani.
Regisztráció után hozza létre ajánlókódját mindössze 15 perc alatt, és hívja meg ismerőseit is ide, vagy bármely más Vitalland oldalra. Ajánlókódos rendszerünk a garancia arra, hogy az önismerőseit az ön hálózatába regisztráljuk. Legyen részese a Vitalland sikerének. A hálózatépítő rendszerünk a rendelkezésére áll, használja ki a benne rejlő lehetőségeket. A cég elnökének szavaival búcsúzom. A Karivita család nagy, de mindig van helyünk új emberek számára, hogy megoszthassuk velük értékeinket. Ha ön is egy közülük, ezúton kérem, hogy csatlakozzon hozzánk.